Üdvözlök mindenkit, én dr. Romhány Gergely vagyok, a Market Consulting-nek az üzletfejlesztés és automatizációs üzletág igazgatója, és nagyon komplex HR ökoszisztémát fogok bemutatni, ami moduláris, robotizált, automatizált elemekből áll össze, és ami képesek egy ilyen digitális HR ökoszisztémát end-to-end bemutatni, megvalósítani és hatékonyabbá tenni a HR működését. Ennek része egyrészt, ahol kezdjük jellemzően, egy okmánybeolvasás, hiszen az az alfa és omegája egy ilyen HR folyamatnak, tehát az, hogy a személyigazolvány, útlevél, jogosítvány, lakcímkártya, és adókártya adatok az új belépő munkavállalókkal kapcsolatosan pontosan, precízen, struktúráltan érkezzenek meg a belső rendszerekbe. Mi azt oldottuk meg a Good ID-nak a megoldásának az integrálásával, hogy ne csak a belépőknek az okmányai, hanem a hozzá kapcsolódó családi adókedvezmény jogosultaknak a körének az adattartalma is beolvasásra kerüljenek, és ezt követően a mi rendszerünk ezt egy ilyen csomagként fogja elkezdeni kezelni, és továbbvinni a következő rendszerelemek felé. Ugye ami fontos, hogy ezt követően az adatok bekerülnek egy nagy komplex ökoszisztémába, és adatbázis struktúrába, hogy mindenféle belső háttérrendszerekbe ezek szinkronizációra kerülhessenek. Azt tapasztaltuk nagyvállalati partnereinknél, hogy jellemzően párhuzamos adatbázisok vannak építve. Egyrészt a bérszámfejtett, meg a nem bérszámfejtett, de már belépése, jelölt belépésként, belépésre folyamodott elkezdett kollégák számára. Egyrészt a beolvasott adattartalmat első körben azért jóvá kell hagynia a kollégáknak, ennek azért van jelentősége, mert bár 99,9%-os pontosságú az okmánybeolvasás, azért jó, hogyha valaki ránéz, mielőtt továbbítjuk a bérszámfejtő rendszer felé ezeket az információkat. De ezek az adatok nem csak ezt táplálják, ugye, hanem egyrészt egy komplex HR dashboardot is fejlesztünk hozzá, amin keresztül kezelhetőek az új belépőknek az adattartalmai, a velük kapcsolatos statisztikák, a műszakbeosztás, beosztástervezés, szabadságok kezelése, valamint innen indulhatnak el azok az egyéb folyamatok is, amik nem a klasszikusan, úgymond nem egyszerűen foglalkoztatott belépési folyamatokat támogatják, hanem akár, és akkor ugye akikkel dolgozunk, hogy jellemzően vannak például a harmadik országbeli munkavállalók, ott be kell jelenteni ezeket a harmadik országbeli munkavállalókat az Enter Hungary felületén keresztül, ami robotjaink automatizáltan felveszik az adatokat az új belépési anyagokból, elindítják az Enter Hungary folyamatot, és bejelentik a letelepedési, tartózkodási engedély kérelmek az adatait az Enter Hungary felületen keresztül, megújítják a tartózkodási kérelmeket, ha címmódosulás volt a munkavállaló vonatkozásában, akkor pedig lemódosítják ezeket a címeket. De számos partnerünknél vannak úgynevezett egyszerűen foglalkoztatottak, a robotunk szintén az előbbi akár HR felületről vagy egy Excel táblából elindul, bejelenti az egyszerűen foglalkoztatottakat, akár cégcsoportoknál leányvállalatóként kiválasztja azt, hogy az új FO-st az hova kell bejelenteni, kitölti a T1041-et, 42-et, és beküldi ezeket az ANK felületen keresztül, mint egyszerűen foglalkoztatottakra vonatkozó adattartalmat. De ha már bejelentettük a kollégát, akkor ne álljunk meg ennél a folyamatlépésnél, hanem menjünk tovább, és kérdezzük le cégkapura ezzel kapcsolatosan érkezett visszaigazolást, ellenőrizzük azt, hogy érkezett-e bármilyen más ügy a cégkapura a vállalattal kapcsolatosan, ez lehet, hogy egy munkabérletiltás, végrehajtás, vagy akár bármi egyéb adózással kapcsolatos dokumentum, vagy más hatósággal kapcsolatos kommunikációnak a részeredménye. Ezeket a mi robotunk fölmegy, címkézi, letölti, és ezt követően pedig összeállít egy riportot minden nap végén, és nem csak címkézi és ezeket a riportokat kiküldi a kollégák részére, hanem akár a bérszámfejtés csapat tagjainak is megküldi azokat az értesítéseket, hogy melyik munkavállalóval kapcsolatosan milyen ügyet kéne intézni, milyen határidővel. És az egész folyamatnak az alfa és omegája az, hogy ezek az adattartalmak, dokumentumok, bejelentések, visszaigazolások, ezek ugye bekerüljenek a belső ERP dokumentumkezelő és bérszámfejtő rendszerekbe. Tapasztalatunk van már
Nexonnal, Babérrel, Couchbase-rel, Abacus-szal, SAP-val, Amdokkal, Microsoft Dynamics rendszerekkel való együttműködésben, ide való adatbetöltésében, adatszinkronizációban. Példa kedvéért pont a Babérnak a felületén tudjuk bemutatni, hogy hogyan töltődtek be ide az adattartalmak az új belépőknek az adatváltozásai kapcsán, és hogyha egyébként párhuzamosan kezel a HR egy új munkavállalókkal kapcsolatos adatbázist, ahol még a nem bérszámfejtett kollég adattartalma is elérhetőek, akkor azt is segítik a robotok, hogy párhuzamosan lehessen szinkronban tartani a bérszámfejtő rendszerben tárolt például béradatokat vagy címadatokat, és egyébként a munkavállalói nyilvántartással kapcsolatos egyéb adatbázisainkat, vagy partnertörzseinket, adattörzseinket, legyen ez akár SAP SuccessFactors-ban, Smart Recruiters-ben, vagy más ATS jellegű rendszerekben nyilvántartva. Remélem érdekes volt a bemutató, szívesen válaszolunk bármilyen kérdésre, ami ezzel kapcsolatosan felmerült. További szép napot kívánok!